Előadást két bombóval terveztem kezdeni. Arra kértek föl, mert ez a szónokok mindenkori feladata, hogy beszéljek a köztársaság állapotáról. Már most, szigorúan véve a felkérést, készülhetnék a lehető legrövidebb beszéddel, ez pedig lehetne akár egy kétsoros József Attila parafrázis. És mit úgy hívtunk köztársaság, az nincsen. Utolsó avas morzsáit rágjuk. A másik csak egy napi hír, amely szerint a magyar urak ellopták a korrupció ellenes küzdelemre küldött pénzeket. Ha a történelem színpadi vagy általában irodalmi mű lenne, erre azt mondanánk, hát ez a végjáték, innen nincs tovább. Ez már bruhaha, ez egy komédia. De hát ismerjük el, mi mást is tehettek volna. A dilemma így szólt ugyanis, visszaküldeni a pénzt az Európai Uniónak, vagy ellopni. És hát visszaadni még sokkal-sokkal kínosabb, mint ellopni. Hiszen Lánci András valamikori haverom nemrégiben pontosan megmondta, amit korrupciónak neveznek, az gyakorlatilag a Fidesz legfőbb politikája. Mégsem végjátékozom, mert tudom, hogy régen oda az igazság, ez még nem a végjáték. És ha mégis, akkor a bő évszázada tartó, és ki tudja, mikor ér majd tényleg véget. Igazából, és ezt tudom, nem visszaélés a holtak némaságával, Ady Endre mai szavaira lennék kíváncsi, mert erről nála ékes szólóban senki nem szólhatna. Elsőként talán megkérdezni, hogy ugyan, magyarjai, mit csináltatok az elmúlt 120 évben, ha itt tartatok? Neki már újsütetű debreceni hírlapíróként, ugye még Nagyvárad előtt Debrecenben is hírlapíroskodott, az volt a véleménye, hogy Magyarország helyén rövidesen fehér folt lesz a térképen ezzel a felirattal. Magyarország volt, de ellopták. És máról talán így szólna, most már nagyon jó, mert nem lehet rosszabb. De ha ezt mondaná, szerintem tévedne. Mi, ha okosabbak nem is, de biztosan tájékozottabbak vagyunk nála, mert látjuk azt, mi minden történt azóta. Biztos vagyok, hogy van ennél lejjebb is. Mert röviddel ezelőttig sokunk számára értelmes gondolatnak tűnt a nemzeti együttműködés rendszerére úgy tekinteni, mint valami provizóriumra, amely olyan elhajlás, amellyel bűneinkért büntetett Orbán bombasztikus kedvence, a történelem ura, és amin, ha döcögve is, de túllendülünk az első alkalmas pillanatban, de mindenképpen rövidesen. Ezzel szemben legalább két új jelenség tisztán látható. Először is a nemzeti együttműködés rendszere konszolidációs szakaszához érkezett. Nem tudhatjuk persze, hogy ez a konszolidációban majd meddig jut el, de a dolgát megkönnyíti, hogy egyelőre nincs kihívója. Lehetséges ellenfelei pedig alapvetően talán jóra való emberek, úgy szintén kiváló magyar urak, akik persze a bukás pillanatában majd ellene fordulnak, de most, tán föntarogva, kompromisszumot kötnek a valósággal, a létezővel. Másodszor biztosan látszik, hogy távol vagyunk a miniszterelnök által vágyott végponttól. Azaz a nemzeti együttműködés fejlődése korán sem zárult le. Az állítólagos székely mondást átírva elmondhatjuk róla, hogy ez valami, és mén is valahová. Beszélhetnék én arról is, hogy hova tart, de ez mindig bizonytalan terep, mert amint erre Kossuth rámutatott, a politika az exigenciák művészete, és erről még Orbán is hallott, de ha nem hallott volna, akkor is tudja. Terveit, ha időlegesen is alárendeli a lehetőségeknek. Abban viszont egészen biztosak lehetünk, hogy az Orbán által vágyott végpontban legyünk bár szocialisták, liberálisok, bázisdemokraták, konzervatívok, neresek vagy neonácik, mindannyiunk élete nehezebb és bizonytalanabb lesz, még annál is, mint amilyen most. Hiú remények, cselekvési kihívások.
Az ellenzéki pártok és politikusok, megszédülve a Fidesz pillanatnyi népszerűségétől és szenvedve saját fantáziatlanságuktól, kicsin sajkájukat a Fidesz nagy hajójának farvizén billegtetve, legyen szó menekültügyről, terrorveszélyhelyzetről, az olimpiáról, vagy akár csak az arcfelismerő központi hivatalról, az erkölcsi megalapozás minimumát is elfeledve, meddő, a választópolgár számára értelmezhetetlen kompetencia vitákba bonyolódnak. Magyarul, szerintük ők ugyanezt valamivel jobban csinálnák. Noha ehelyett kardozni kellene, ellenvéleményt kellene harsogni. Amit tesznek, sem nem helyes, sem nem erkölcsös, sem nem elhihető alapja a beszédnek. Engedelmükkel megint átfordítom József Attila egyik sorát. Ügyeskedhet, nem fog a macska egyszerre kint s bent egeret. Ugye József Attila kicsit másképp gondolta, de én most ettől eltérő értelmezést adok. Ha a macska az autoriter állam, akkor a szabadság egerét kint kell megfogni, nem pedig belül az állam macskában. Ami a macskában van, az már rég nem az egér, hanem csupán az a nem étvágygerjesztő valami, amivé a macska emésztése az egeret átalakította. Az észcsele. A baloldali és vagy liberális közgazdászok, akik pedig nem árulták el eszményeiket, folyamatosan az észcselének áldozatai, legalábbis szerintem. Az elmúlt években természetesen helyesen rámutattak a nemzeti együttműködés rendszere gazdaságpolitikájának tarthatatlanságára és fenntarthatatlanságára. És kimondták, vagy sejtették, hogy abból hamarosan gazdasági összeomlás, káosz következik. Csak hogy van itt egy halkkérdés. A világ közel 200 országából vajon hány rendelkezik kompetens, a nemzeti érdekeivel számotvető, előretekintő és bölcs gazdaságpolitikával? Valószínű túlzott számot mondok, ha azt állítom, hogy 60. És milyen gyakori az államcsőd? Évente 0 vagy 1-2. Egész földrészeket tudunk mondani, ahol nagyítóval, ha lehet egyáltalán jó gazdaságpolitikai példát találni. Vagyis az inkompetens, rabló, csoportérdekeknek alárendelt, fenntarthatatlan gazdaságpolitika akár hosszabb távon is életképes maradhat, létezni tud. A társadalompolitikában sincs ez másképp. A történelemre kitekintő bölcs kínai szerint Kínában ekkor elviselhetetlen viszonyok uralkodtak, és ezek a viszonyok 600 évig tartottak. Mi is ismerjük ezt a helyzetet, hasonlóan fogalmaztak a magyar történészek, Marszali például a 150 év török hódoltságról. És nem kell túl messzire mennünk, például a Horthy rendszer európai perspektívában, ha Bethlen István révén volt is némi modernizációs kapacitása, azért csakmerő anakronizmus volt, viszont egyúttal kifejezetten stabilis. Emlékszem a Jászi Károlyi levelezésre, hogy 1920-ban azon vitatkoztak, hogy hány hónapig húzhatja ki Horthy. Okos emberek voltak, de hát nyilván fogjai a okosságuknak. Mindezt nem azért hoztam fel, hogy elkeserítsem önöket, hanem azért, hogy ne a történelem néma urától, vagy a nyugati felmentő erőktől várjuk a megoldást, hanem, hogy alapvetően a mi cselekedeteink formálják saját jövőnket. De hogyan tegyük, és hogyan ne? Ebben a teremben is akad néhány titkos miniszterelnök jelölt. A baloldal ugyanis szeret megoldatlan egzisztenciális és strukturális problémái megoldása helyett pótcselekvésekhez menekülni, holott napnál is világosabb, hogy új szervezetekre és mindenekelőtt új eszményekre lenne szükség. Például ez a folyamatos és széllel bélelt miniszterelnök casting, valljuk be, végre tulajdonképpen nevetséges.
És ez valóban olyan, mintha házat szeretnénk, de nincsen még se telkünk, se téglánk, mi mégis azon hergelnénk egymást, milyen képet akasztunk majd ki a nappaliban. Ami persze fontos lesz, csak nem most. Ötödször. Nézetem szerint a 89-es eszményeken alapuló alkotmányosság védelme mellett alig ha van fontosabb feladatunk, mint a személyes és csoportautonómiák védelme. Ez egyébként része lesz az alkotmányosság védelmének is, hiszen alkotmányosság és szabadság szinonimák. Azt, ami ma van, Bíbó István nyomán legtalálóbban dúvadállamnak nevezhetjük. A dúvadállam minden cselekedete az uralom fenntartásáról szól, ennek, ez is Bíbó intenciója, minden megnyilvánulását, mert szó szerint idézem Bíbót, ezt ugye 56. októberében írta, minden megnyilvánulását fel kell számolni. De hogyan? Oda jutottunk, hogy miután az alkotmánybírák, noha megtehették volna, nem védték meg az alkotmányosságot és vele a szabadságot, a rektorok, noha megtehették volna, nem védték meg az egyetemek autonómiáját és vele a szabadságot, a püspökök, noha megtehették volna, nem védték meg a vallásszabadságot és egyúttal az általános szabadságot, a kamarák, noha megtehették volna, nem védték meg a szakmákat és ezzel a szabadságot, és mindannyian, noha megtehettük volna, nem védtük meg a sajtószabadságát és vele az általános szabadságot, ezért szabadságunkat egyénileg és csoportosan már a házunk küszöbén kell megvédenünk. Ez nehezebb, de nem lehetetlen. Azt hiszem, szokásos és szükségünk is van jelszavakra. Olyanokra, amelyek morális és értelmi jelentést egyaránt hordoznak. Most mondok 3 végül. Első, békét. A nemzeti együttműködés folyamatos, ha éppen nincs ellenség, önmagával is folytatott háborúskodás. Ezzel szemben nem csak jó okunk van a béke hirdetésére, ez kötelességünk is. Mindenekelőtt békét kell kötnünk saját magunkkal. Ennek érdekében le kell zárnunk a Kis János által 100 éves pernek nevezett háborúskodást a modern Magyarország és a történelmi Magyarország hívei között. Le kell zárnunk ezt a kihűlt, de mindennapjainkat máig mérgező testvérharcot. Békét kell kötnünk a szomszédainkkal is, ehhez be kell látnunk, hogy a nemzetegyesítés lehetséges útja a tekintélyes, stabil, békés Magyarország. Békét kell továbbá kötnünk Európával, az Európai Unióval. Belátjuk, hogy a jövőben nem rombolnunk, hanem építenünk kell az európai közös értékeket, amelyek a saját értékeink, és ezek képviseletéből, megvalósításából ránk eső terheket is viselnünk kell. Viszont nem köthetünk békét az egyenlő méltóság elutasításával. Minden emberi lényre, legyen bár hazájából száműzött idegen, ott nálunk idegen, hazájából elhűzött honfi, a közös méltóság hordozójaként kell tekintenünk. Nem köthetünk békét a szegények és a romák megalázásával, a rettenetes züllöttséggel, a mindent átható korrupcióval. Nincs béke a közvagyon és a demokratikus értékek prédálóival. Szabadságot. A szabadság és az alkotmányosság egylényegűek. Nem fogadjuk el, hogy a magyar népet a politikusok jóléti hazugságai jobban érdekli, mint a szabadság ügye. A 4. módosítás után, ha az alkotmányra a társadalmi értékek foglalatáként tekintünk, Magyarországnak nincsen alkotmánya. Tudjuk, hogy az alkotmányosság képviselete nem a fékezhetetlen kreativitás terepe. A követendő mintának a 89-90-es jogállami forradalom alkotmányosságának szerkezeti megoldását tekintjük, ami kiegészíthető az erős társadalmi ellenőrzést megvalósító olyan közjogi szerepet kapó elektronikus demokratikus intézményekkel, amelyek megmozdítják a lomha államgépet, de amelyek ugyanakkor a képviseleti demokráciát nem teszik kétségessé. A kampány és pártfinanszírozást kivesszük a bűnvilágából. Az alkotmánybíráskodást és a független intézményeket helyreállítjuk. A szabadság megteremtése közös ügy, az alkotmányos jobboldal és az alkotmányos baloldal közös vállalkozása. Utolsóként szolidaritást.
Az alkotmányos patriotizmus eszményeinek megfelelően egymásra, mint a politikai közösség egyenrangú tagjára tekintünk. Konzervatív vagy baloldali liberálisok, szocialisták, hívők és nem hívők természetesen vélekedhetnek eltérően a szolidaritás követelményéről, abban azonban bizonyára egyetérthetnek, hogy az individuum jogainak tiszteletben tartásával felelősséggel tartozunk egymásért. Remélem, még talán abban is egyetértünk, hogy például a gyerekéhezés mindnyájunk számára elviselhetetlen erkölcsi teher. Éljen az alkotmányos Magyarország, éljen a Magyar Köztársaság, éljen a jog, éljen mindenki a jogaival. Köszönöm a figyelmüket!